vasúti sztrájkkal kapcsolatban annyit, hogy így lehúgyozott sós kifli. Már bocs, hogy így beszélek. Na most az, hogy a csipás macskák érted fölnyalják a nagy kabalát arra, hogy a gyászkoporsót lepuccantják, meg érted, megy a kaller, rendesen lerakódik oda, azt mondja, hogy kis táska, mennyi kabala van a zsebedbe, kificcented, az se cigi, se kóla, jön az ellenőr, akkor nem is ismerjük egymást, mint Robinson a bankautomatát. Én meg azt mondom, jó van öcsém, itt van, dobok ki egy 200 cigit, aztán tarkarondja véres oda, a messzeségbe, és különben hello anya, süssél le, csúcsú, és gangstazol is, tudod. És az a lényeg, hogy az egész, komolyan mondom, olyan messze áll, mint dobostorta az ütőtől, gyerekek. Nem, az, hogy ott a becsület, vagy a norma, nem, a pénz. Az átkozott pénz komolyan ez befolyásolja az egész gecit. Mert azok a fostalicskák, bocs, azok, vagy kisipoljátok ezt is, és másodszor, vagy nem ti voltatok, tök mindegy, neked is nagy szemed van. És az a lényeg, hogy azok az emberek, vagy mik, oda jönnek kajakra, azt mondják, hogy adj egy kis pénzt, öcsém, azt akkor se cigi, se kóla, nem is láttuk egymást, nem. Bú! Ez de amúgy jó. És nem az csak az, hogy érted, oda rakódnak, el kell darálni, hogy mi a hányás, ugorj ki a zsebedből szítés, ennyi. Ők sztrájkolnak. Elmondom neked, az ilyen embereknek egy betoncsizmát, azt tanuljanak úszni a Dunába. Ennyi. Bocs. És szerinted elérnek ezzel valamit? Tudod, mit érnek el ezzel? A 220-ba belehugyozhatnak 6000-re. Csúcsú. Kajakra mondom. Látod, pókere volt, örül. Hadd örüljön. Nem baj, én is kirakom ám bármikor bekeverem a fekete ászokat. Na mindegy, az a lényeg, hogy azoknak a véres gecik, bocs, azoknak az emberkéknek üzenném, hogy egy ilyen picit vegyenek már vissza, mi kell nekik még több ennél? Hallod? Jó, hogy nem elvárják azt, hogy banánszoknyás lányok fél kókuszéba vigyék a nagy fröccsöt nekik. Tudod, itt a tojáslikőr, ennyi. Csúcsú, mentem.